Szeretettel köszöntelek benneteket a csatornámon. Örülök, hogy kiválasztottátok a videómat. A három kérdőjeles jóslás. Szeptember 25-én. Az első kérdés, mi foglalkoztatja őt, mik a gondolatai? A választ megkapjuk a kártyán keresztül. A második kérdés, milyenek az érzelmei? A kártya mutatja az ő érzelmi világát. A harmadik kérdés, milyen lépéseket fog tenni irányotokba? Ezekhez a lapokhoz hozzájön még egy napi üzenet. Az első kérdés az volt, milyen gondolatok foglalkoztatják őt. A kezében van egy kehely, és az szimbolizálja az ő érzelmi világát, és mutatja is, hogy nagyon nyitott arra, hogy az érzelmeit mutassa, és beszéljen az ő érzelmi világáról. És ezek a gondolatok foglalkoztatják őt a jelen pillanatban. A második kérdés, milyenek az ő érzelmi világai? Vannak titkai? Ez a kártya azt mutatja, hogy vannak gondjai az anyagi dolgokat illetően. Amennyiben van még egy párkapcsolata, akkor az anyagiak miatt vannak együtt, és fél lépéseket tenni. De ő ebben a kapcsolatban nagyon boldogtalan. A harmadik kártya mutatja azt, hogy milyen lépéseket fog tenni az irányotokban. Itt a háttérben mások is láthatóak. És ez azt mutatja, hogy hamisságok vannak a háttérben. De ez nem a ti világotokat mutatja, hanem az ő szituációját. És ezt ő el is fogja nektek mondani. És a következő lap azt az információt mutatja, hogy ebben a helyzetben javulás lesz. És jól alakulnak a dolgaitok. Amennyiben tetszett nektek a három kérdőjeles jóslás, örülnék annak, ha csatornámon ezt jeleznétek. Köszönöm figyelmeteket, viszontlátásra!